Sziasztok! Ismét egy nagyon könnyed témával készültünk. Párkapcsolati problémák, gyereknevelés. Mi a Most belefúj a füst. Bocs, itt még egy picit füstölünk, egy ilyen kis szúnyog űző szeánsz, vagy mindjárt kikapcsolom. Ugyan messze. Hát az már az asztal szélről. Szóval szerintem nagyon fontos arról beszélni, hogy a gyereknevelés milyen párkapcsolati problémákat hoz, mert igazából szerintem nagyon sokat. Nagyon sokat rejt magába, és egy csomó jó működő kapcsolat addig működik jól, amíg nem érkezik meg bele a gyermek, Igen. Ami ugye felborítja az egyensúlyt. Mivel az Orsi is kezdett. Mert megkérdeztünk egy pszichológus ismerősömet is, akivel múltkor egy esküvőn bandáztunk össze, hogy egy kicsit segítsen nekünk ebbe, és ő is egy kicsit végigvezette, és az ő gondolatait is bele fogjuk fűzni ebbe a beszélgetésbe. Őt Smolka Orsolyának hívják, és Budapesten praktizál gyerekpszichológusként. Ha valakinek valami problémája van, biztos szívesen válaszol, mert meg lehet őt is kérdezni. Szóval én azt gondolom, hogy egy párkapcsolatban egy csomó mindennel így el lehet karistolni, addig amíg ketten vagytok, de abban a pillanatban nagyon kiéleződik, amikor gyerek jön a képbe, mert onnantól kezdve tényleg egy nagyon jól működő tímnek kell lenni ahhoz, hogy ez működjön. Onnantól kezdve nem nagyon lehet elkaristolni. Igen, és van egy ilyen nagyon rossz elgondolása egy-két párnak, hogy majd a gyerek kihúz minket a gödörből. Hát nem, és ezt az Orsi is megerősítette, hogy megint jönnek ezek a... Hogy nem. Ugye már a terhesség alatt elkezdődik az, hogy esetleg a lány szenzitívebb, és több odafigyelést szeretne, és nem kapja meg. Én ezt így a saját életemből nem... Én se emlékszem úgy a Petire, mint egy bunkóra a terhességeim idejéből, de ő nem az a fajta, aki attól, hogy én terhes vagyok, majd ott engem Hát nekem az elsőnél még igen, de hát a másodiknál meg a harmadiknál ugye azért a kiskóba az igen, nem olyan érdekes. Meg például ez a fog meg a hasamat, mert most mozog. Jó, megfogta, de nem ez volt a nagy show. Csak ezek a nagy ilyen alien mozgások, azok voltak ilyen érdekesek. És ami szerintem majdnem mindenkinek van, amikor így beszélgetünk, hogy amikor hazamész a kórházból kialvatlanul a párnapos benntartózkodás után, akkor mindenkinek van egy momentum, valami icipici dolog, amin elpattan az agya, és akkor jön egy ilyen jó nagy bőgés, amikor hazamentél a kórházba. Ez nálunk annyi volt, hogy beléptem, és nem találtam megfelelőnek ház tisztaságát, illetve a rend témában, és én ezen teljesen. Én a mai napig nagyon büszke vagyok magamra, hogy amikor a Olivért, azt hiszem, hoztuk haza a kórházból, ugye augusztusban született, dühöngő kánikulába jöttünk haza a klíma nélküli autónkkal Győrből, 1 órás utacska, és a menet közben derült ki, hogy nincs otthon kaja. Úgyhogy megálltunk, én a frissen szült, meg a újszülött, kinn a kocsiba várakozva, amíg a Peti bement a boltba bevásárolni. Én olyan ideges voltam. És milyen jó fel, hogy akkor nem mondtad, de most? De most? De valószínű egyébként utána is puffogtam, vagy lehet, hogy már arra nem fecsére, nem tudom, biztos, de ráadásul elkezdett ordítani a gyerek, tehát tényleg ez a szörnyű volt, és én meg még azért annyira nem voltam fit. Nem, hát olyan, nagyon mivel ott vagy voltam. valakivel egy szobába, vagy nem, de ugye egész éjjel fönn vagytok, napközben nem lehet pihenni, meg mire aludnál jön valaki vizitel. Ezt nézik, azt nézik, mindenki hull, mire hazaér a kórházból. Igen, meg tényleg ez a rohadt meleg, úgyhogy én ott nagyon nem voltam boldog. A Bali az nagyon rutinos volt, mert a második szülés után, amire hazamentem, hívott egy takarítónőt. Hogy nem, hogy ez megismétlődjön ez az epizód, hogy idegrohamot kapok, de tényleg óriási kupi volt, mivel a mi gyerekünk volt a csapatban az első, ezért egy olyan tejfakasztó bulit rittyentettek, amit így valamilyen amerikai Pite című filmben is esetleg
hathattak volna. Hát nem mondom, hogy szoktam én ezt emlegetni, ezt a bulit. Hát körülbelül volt szék a tetőn, meg boros üveg a Hát, és villanyórába. akkor ez még a visszafogottabb. És a szerelmes nászágyunkba körülbelül 6-an aludtak. Nem látom. Nem akkor, mikor hazaért a Fankan? Igen, addig vagy akkor is. Azokban. De igen, tehát hogy a Bali úgy érezte, hogy ő rendet rakott, én úgy éreztem, hogy nem teljesen. Figyelj, messze van ez a pöfögő. Akkor vissza. Visszarakom, befüstölöm magunkat. Na, akkor ez volt az első. Ez volt az első, igen. Mi azt hiszem ezen ott nem vesztünk össze nekünk, amíg az ilyen első időszakban voltak, és azt hiszem, és látszik is. ez a Bencével volt csak ilyen nagyon kiélezett dolog, hogy egy idő után, mikor már őt így le lehetett kicsit passzintani, akkor én folyton akartam volna menni programra, de a férjemmel, a gyerek nélkül. És a Peti az meg abban az időszakban, nem tudom miért, meg nem tudom, hogy emlékszik rá, folyton a gyerekkel akart menni. Nálatok ez pont fordítva van, a mai napig is szerintem. Ja, hogy a Bali akarna, vele. Igen, inkább veled kettesbe, te Én meg meg a képes vagy a gyerekkel. nászútra elvinni a 3 gyereket. Olyan édesek. Na mindegy, és akkor ebből nekem voltak ilyen kis sértődéseim. Tehát, hogy ez is, hogy akkor a gyerek nélkül program, vagy a gyerekkel, hogy kinek van több igénye erre a párkapcsolat, meg minőségi időre. Egyébként megmagyarázta, hogy ennek az oka, hogy ő ugye jóval kevesebb időt tölt a gyerekkel, egyrészt nem unja ezt az életet, amit én már esetleg kicsit úgy azért változatosabbá tennék, meg hát ő is szeretne vele időt tölteni, úgyhogy nem is mentünk egyébként túl sokat amúgy se. Akkor utána van szerintem, ami szerintem a nők nagy százaléka elköveti, ez az értelmetlen célozgatás. Tehát ez Ja. Megjöttél, egész nap bőgött, úgy elmennék már zuhanyozni, és ehelyett ugye tök jó lenne, ha azt mondanád, hogy figyelj, megfognád egy kicsit, mert most elmennék zuhanyozni. Tehát az, hogy 20 percen keresztül célozgatsz, és utána kiakadsz, mert ő nem fogta a célozgatást, eznek semmi értelme. És most jutott eszembe egy, amit föl se írtam, pedig az is ilyen Bence, Marci, most mióta 3 van, azóta semmi ilyen, tehát egy fél konfliktus sincs ebből, de az első gyerekkel tuti, és lehet, hogy még a másodikkal is volt állandó probléma azzal, hogy mi azért elég sokat eljárunk, mármint hogy Peti meg én külön-külön, mert együtt viszonylag nehéz. Most! De az elején nekem is ugye volt szabadidőm, csak egy kicsit én ugye, mint anyuka nehezebben szakadtam el onnan, nehezebben engedtem ki a kezemből a gyereket. A Petinek viszont voltak hétvégi programjai, ilyen 3 napos legénybúcsúcskák, meg hasonlók, amire én nagy lelkűen elengedtem. De én olyan műsort csináltam előtte, meg utána is, erre nagyon emlékszem, ez a Bencével lehetett, még a május együtti lakásban. Igen, ez Vérig voltam sértődve, tehát én ezt a az számmal első gyereknél kimondtam, mindenki eljátsza. menjél nyugodtan, és aztán amikor hazajön hullamásnaposan permig részegen, akkor nem szólok hozzá 3 napig, és ezt minden alkalommal megcsináltam. Ja. Igen, de most már ezen annyira túl vagyunk. Semmi, tényleg. Mindenki elmehet szabadon oda, ahova akar. De erre el kell jutni, és erre tudatosan el kell jutni, és a fiúnak is el kell engedni a lányt, a lánynak is a fiút. Tehát mondjuk sok apuka csinálja ezt, hogy nem engedi el, vagy hát, nem engedi el. Hát nem bír el 2 gyerekkel, vagy nem bír el 3-mal, vagy nem bír el. De ez is olyan, hogy lehet, hogy ezt is mi csináljuk, hogy nem engedjük ki ugye a kezünkből a Mi az? egy felragasztható ilyen röcögő szemgolyó, igen. Akkor a másik az, ami szintén csak a gyerek születésével derül ki, az, hogy milyen neveltetést hozunk otthonról. Igen, milyen mintát. Addig egyáltalán semmi szerepe nincs egy párkapcsolatnak, de amint meg ott a gyerek, egyszerűen óhatatlanul rögtön az ember szájából kikönyököl az anyja, meg az apja, igen. és nincs esélye, ez előhívja ezeket. Ez előhívja, igen, és lehet, hogy odáig azokat a jellemvonásait abszolút nem helyezte elő, de akkor valamiért rossz. És
És ez nagyon-nagyon nehéz, és akkor utána az ember így tudatosan tudja, hogy jó, mondjuk én ezt nem így akarnám, én ezt máshogy csinálnám, elolvasom róla a könyvet, megbeszéljük a párommal, hogy ezt nem így, de amint van egy olyan hirtelen harag vagy konfliktus, a zsigeri reakció az amit otthoni. otthonról hoz az ember. És akinek mondjuk ez nem annyira jó, Nem szerencsés beállítottság, az ott születhetnek ott rengeteg konfliktus van. Igen. De ez nagyon fontos. Olyan vagy, mint az anyád. De meg amikor az ember magán látja. Anyu, nem rólad beszélek, ezek csak ilyen példák. De ez tényleg, és ezzel így szerintem nagyon sokan megküzdenek, és hogy odáig így nem látja magát olyannak, de abban a szituációban. Mert nem volt abban az élethelyzetben még, amiben az előkerülhet, és akkor ott a gyerek születésével hip-hop belekerül. Ugye itt van az, hogy nem ketten költöztünk össze, hanem 6-an. És meg ez a másik ugye, hogy mit fogadunk el a nagyszülőktől, ki mennyire engedi bele a nagyszülők véleményét, ez mennyire tetszik a párjának, ha nem tetszik, ki mondja meg a nagyszülőnek, és ebből Igen. Egyébként tragikus. Igen, hát itt a klasszikus anyós-menny felállás, ez az Orsi is említette. Igen, ugye erről mi többet tudunk, mivel mi a női oldalakat, de ez biztos, hogy tehát egy após, egy bárki, nem tudom, tehát hogy ki mennyire akar ebbe beleszólni, most a mennyből indul ez ki, vagy tehát, hogy ez most nem ez a lényeg, hanem az a lényeg, hogyha most vegyük akkor egy anyós és egy menny viszályt, abba egy fiú, mármint a férj, az fel tud őrlődni. Sajnos a mi családunkban is egy baráttal történt ebből tragédia, hogy egyszerűen nem bírta azt, hogy az anyósa és a felesége anyja és a felesége addig marták egymást, amíg ő sajnos úgy döntött, hogy nem tud ez egyébként az ilyen szélsőséges viszály szerintem, legalábbis remélem, hogy az ennyire szélsőséges, az ritka, de ez egy teljesen alapfelállás szerintem nagyon sok családban, hogy ugye az anyuka az a saját anyját hívja segítségül elsőként, fogadja el a véleményét elsőként, nem tudom, és az anyós véleménye meg vagy nem számít, vagy nem jó, és a többi. Hát és akkor itt ugye bejön tehát, hogy én most, tehát én mind a kettőjét elfogadom, tiszteletben tartom, egyik sem akarta rámerültetni. Nem is erről beszélek, csak egy ilyen klasszikus, ilyen állandó, ez tényleg egy ilyen állandóan visszaköszönő dolog. És hogy az ahogy ugye ezt a férj megéli, hogy az ő anyjának a véleménye nem, az ő anyja nem. Hát szerintem ez a menyekből indul ki, hogy most ki mennyire határozott, vagy mert egy csomó lány meg úgy van az anyjával, hogy na csak így ne. Tehát, hogy... Persze, most nem azt mondom, hogy ez mindenki, csak hogy ez egy ilyen klasszikus konfliktus forrás lehet, hogy... Vagy például, hogyha férfi oldalt, ugye a baráti társaságban ilyen is van, hogy mondjuk a fiúnak az apja úgy gondolja, hogy mondjuk egy fiú miért fürdeti a gyereket, miért sétáltatja, miért pelenkázza, és ott meg a fiának tolja ezt, hogy hát neked ezt nem kell. Tehát, hogy ilyen is munka, igen. Ilyen is van, de ugye ez se egy ilyen, azért nem mindenkinél. Most már ez ég. Csak nem. Úgy látod, mintha? Igen. Komolyan? Nem ezt a izét látod? Ezt. Gyerekek, itt a megvilágításon olyan csodákat csinálnak, mi a főbből. Ugye fölgyújtjuk az egész asztalt. Na szóval szerintem ez egy másik téma, az a lényeg, hogy szeretnünk kell a párunkat, és az ő szüleik el kell fogadnunk, mert ők nevelték nekünk. És ők a nagyszülei a gyerekeknek. Ők a nagyszülők a gyerekek, hogyha te anyád, hogyha nem az én anyám, az a lényeg, hogy tiszteletben és normálisan kommunikálva kell ezeket is. Nem lehet oda dobni a házastársat, hogy ezt old meg a szüleiddel, mert akkor két tűz közé kerül. Persze. Igen, ezt okosan kommunikálva. Még egy klasszikust elfogtatnék.
párod leugatása a gyerek előtt, miközben a gyereket neveli. Mindig megfogadom, hogy bölcsebb asszony leszek. És sose tudod megállni. Hát mondjuk Hát sokszor 95%-ban egyszerűen ez nem sikerül. Tehát, hogy amikor úgy érzem, hogy a gyerekemnek az érdekei, vagy valaki nem úgy szól, Közbeavatkozás. tehát belőlem én rögtön kineveztem a másik 6 fejemet, és bárkinek a torkának ugrok, hogyha ez nem úgy. De itt most De beszéljünk arról, az egy konkrét. Igen, tehát a férjemmel, és ezt sajnos mindig megbeszéljük, hogy ezt nem lehet, néha már sikerül is, de néha meg nem sikerül. Igen, nálunk is előfordul, én szoktam próbálni diszkréten, de a Peti nem díjazza, és egyébként meg is értem, meg talán ilyen, hogy így direktbe, így felhangon szóltam rá a gyerek előtt ilyen vita közben, talán egyszer fordult elő, most ezt nem azért mondom, mert hogy milyen menő vagyok, hanem én inkább ilyen visszafogottabban szoktam, de nem jó stratégia ez nálam, mert ő olyankor ideges, és ez még jobban felidegesíti, hogyha én még ott élem. Nálunk az szokott időnként jól működni, amikor jó paszban vagyunk, hogy amikor az egyik idegállapotban van, akkor a másik belép egy ilyen nagyon nyugodt szerepben, vagy nem tudom, ami, ha jó paszban vagyunk, baromi jól sül el, mert leveszi a terhet a másiknak a válláról, és akkor könnyedebben megy tovább a nap. Ha meg rossz paszban vagyunk, akkor viszont bejön az, amit általában én szenvedek el, mármint hogy az én kis fejemben, ez a jó zsarú, rossz zsarú, hogy köszi, én vagyok a hétfejű sárkány, és akkor megjelenik ő az udvari bolond. Ha jó paszban vagyok, akkor tudom értékelni, de ha nem, akkor baromi rosszul tudom magam érezni napokig emiatt. És puffogok. Hát igen, meg sok-sok ilyen klasszikus van, aki kell fel éjszaka. Én dolgozok, ezért neked kell. Jó, de én egész nap a gyerekkel voltam. Hullafáradt vagyok, ez is egy ilyen klasszikus dolog. Vagy hogy... Elnézést. Ilyenek nyáron. Jaj, ne. Hát ez... Nem történt semmi olyan, viszont leverted a... Jaj. Megtámadtak a... valami. Hogy kinek mi a dolga, de ez is csak ilyen megbeszélés kérdése. Mint minden. Mint minden, meg hát ugye ez a kórház utáni lét, ez ugye egy nagyon kialvatlan helyzet, és az nagyon-nagyon konfliktus gazdag, amikor anyuka kicsit zizi. Van, aki ezt jobban Gyere már beljebb a képbe. Van, aki rosszabbul. Meg az egymás hibáztatása, tehát, hogy amikor ilyen kisebb dolgokba, ezt az Orsi is mondta, hogy ez nagyon sokszor előfordul, hogyha mondjuk rosszul tanul a gyerek, vagy rosszul viselkedik, akkor igen, mert túl engedékeny vagy vele, meg mit tudom én, hogyha nagyon megüti magát, igen, mert te hagyod felmászni, vagy például, hogyha kiderül a gyerekről valami sajátos nevelési igény, mondjuk egy autizmus, vagy egy ADHD, vagy bármi, akkor az egész, akár az egy egész család, vagy família összeáll, és elkezdi hibáztatni a másik génjeit, és családját, és mutogat, hogy igen, mert annak az apja az fura, meg a nagymama is már, és igen, és akkor itt jönnek a nagy tézisek, hogy miért történt ez a gyerekkel, ami. Rossz esetben. Igen. Én ilyeneket mondjuk így személyes, vagy ilyen közelieket nem. Én ilyet a baráti társaságban is hallottam, hogy a nagyszülők elkezdték kibáztatni az apukát, hogy igen, mert az is ilyen, meg olyan, meg fura, meg nem is az a gyerek baja, csak nagyon hasonlít a fura apukára, és hasonlók. Akkor, ami szintén ilyen, az mondjuk nálunk szerintem nem annyira áll fönn, de ez nagyon sok helyen ez amikor apuka hazajön a munkából, ez a tessék itt a gyereket. Igen, ezt már egyszer beszéltük, hogy... Egyébként szerintem ebben az a lényeg, hogy igen, lehet, hogy nagyon fáradt vagy, meg a másik is nagyon fáradt, és ez is csak egy ilyen szeretett dolog, hogy vegyük észre azt, hogy ki a fáradtabb. Most lehet, hogy éppen ezen a napon valóban anyukának telt meg kicsit így a bugyra, máskor meg apukának, de ez nincs mindig így, hogy én egész nap itthon voltam, én vagyok a fáradtabb, meg a lestrapáltabb
hanem ezt úgy észre kell venni, hogy mind a ketten fáradtabbak vagyunk, de most én vagyok az, aki jobban, még föl tudja magát szívni, viszont itt egy másik helyzetben meg te. És egyébként most ugye beleültem ebbe a helyzetbe is, hogy Máló után én szedem össze a gyerekeket, így szépen sorjában, és nem mindig jó, tényleg, hogy még fejben azért egy kicsit máshol lennék, de ők már ott durzsolnak a hátsó ülésen, és akkor úgy kellene reagálnom. Tényleg nem lehet könnyű, és nehéz átlényegülni azonnal, vagy hát nem lehet azonnal átlényegülni. Vannak napok, amikor és akkor ezt kell észrevenni, vagy lekommunikálni, hogy hétfő, szerda, pénteken. Így, tehát komolyan, tehát vannak ilyen, ha valamilyen állandó konfliktus, akkor ilyen bagatel megoldások is szerintem szóba jöhetnek. Ez nálunk se olyan, tehát nem mondom, hogy jól csináljuk, mert nem, csak valahogy ebből így nem, jól néz ki a háttérben, mikor villámlik, így nem alakulnak ki ebből. Egyébként ezért is nagyon fontos, hogy a gyerekünket megtanítsuk arra, hogy az érzéseit jól kommunikálja, hogy meg tudja fogalmazni, hogy mi a baja, mondjuk egy fiúgyereknél, mert akkor lesz belőle egy olyan férj, aki el tudja mondani rendesen, hogy mit érez, hogy mit gondol, hogy kéne. Igen, meg át tudja érezni esetleg valamennyire a másik ezt egyébként az Orsi mondta, a pszichológus, aki segített nekünk ebben a témában egy kicsit, hogy ha egy gyerek nagyon sok konfliktust él meg otthon, tehát hogy ez a folyton áll a kés a levegőbe, akkor kialakul egy érzékenysége, amivel folyton monitorozza igazából a helyzetet, meg a szülőket, hogy ez mikor pattan el anyukám agya. És hogy ez megmarad felnőtt korban is, és hogy akkor is ilyen hiperérzékeny felnőtt lesz, hogy most folyamatosan úgy. És csak a legkisebb változásra is már reagál. Már érzékenyen reagál, igen. Nem hiszem szerencsés. Akkor még ami ilyen fontos, az ugye a kettős nevelés, tehát hogyha teljesen más nevelési stílusunk van, vagy elveket vallunk, az egy nagyon-nagyon személyiségkárosító dolog. Tehát abból kialakul egy olyan kétszínű, ilyen hinta-palinta személyiség, hogy igazából mindenkinek tudni fogja most anyánál mit lehet, jó, ez egy egészséges dolog egy fokig, hogy úgy föl tudja térképezni, hogy a nagyszülőknél mások a szabályok meg otthon, de amikor folyton egy ilyen kétszínűségre van kényszerítve azzal, hogy a szülők egyáltalán nem értenek egyet a legfőbb szabályokba, ott teljesen torzul de ott ez egy torzul, tehát hogy ez egy pszichológiai korkép lesz a végén, ami a gyerekben kialakul, mert az nem lesz egészséges. Tehát nagyon fontos, hogy a főbb dolgokba egyet értsünk. Legalábbis, ha elsőre nem is, és akkor azt ne a gyerek előtt csattintsuk ki. Meg hogyha párszor előfordult, hogy nem értettünk egyet, akkor azt le kell ülni, hogy akkor most ezt miért, meg hogyan, és meggyőzni az egyik felet, vagy legalábbis valamilyen kompromisszumot megállapítani, hogy akkor ezt hogyan csináljuk. Mert nem lehet ezt mindig, hogy akkor... Igen, de az ilyen fontos, tehát mert most mit tudom, minden családban van ezt is azt hiszem említette az Orsi, ugye? Minden családban van a szigorúbb, meg a megengedőbb szülő. És én itt nem erre gondolnék, tehát ez itt szerintem rendben van. De csak amikor már más. Nagyon, igen, meg amikor tényleg olyan, amit ez egyik fél egyértelműen tilt, és valamiért okkal, akkor azt a másik nem engedheti meg. És most nem ilyen piszlicsáré dolgokra gondolok, hogy ő mondjuk nálunk, hogy a Peti nem szól rá mondjuk bizonyos dolgokért a gyerekekre, de ez nem jelenti azt, hogy... Az egyik szülő azt mondja, hogy vacsorára megehet 3 tábla mélkacsokit. Ott már lehet. És a másik meg szeretné, ha esetleg vacsorát enne. Na igen. De amikor ez a szülő nincs otthon, akkor ehet 3 tábla mélkacsokit. Csak anyádnak el nem mond. Ja, az meg a másik, igen. Akkor még olyan, amikor felvettük azt a videót, hogy a felvállalhatatlan érzések, akkor utána írt nekem az egyik régi barátnőm, akiről azt gondoltam, mert ő egy nagyon nyílt és jól kommunikáló ember, meg egyébként vannak a családjukban más gyerekek is, hogy
hogy ezeket így megbeszélik az emberek egymás között. Most erre gondolok, hogy ugye az éjszakai idegállapotban, hogy az emberben milyen agresszív érzések tudnak támadni, amiket mi elmondtunk abba a videóba, és írt nekem, hogy ő most nyugodott meg, egyébként kb. 3 éves a gyereke, mert hogy még soha senki ezt neki nem vallotta be, és amikor mondjuk ilyen dolgok voltak, hogy mondjuk ő éjszaka olyan ideges lett, vagy úgy kikelt magából, akkor a férje hibáztatta őt, hogy más anyuka ilyet nem csinál. És szerintem ez sok helyen van, hogy a férj elkezd ez a bezzeg a mit tudom én, a Gina biztos nem reagált volna, és ez a senki nem lát bele a másoknak a nappaliába, de szerintem sokan azt gondolják, hogy meg más ilyen barátnőnk is van, akinek a férje azt gondolja, hogy mit tudom én, mi mennyire, határozottabbak vagyunk, mi többet vagy lazábbak, vagy jobban csináljuk, és ezt a felesége óra alá dörgöli. Igen, és ezt leszűri mondjuk olyan találkozásokból, ami nem reprezentatív, azt, hogy most egy kerti partin ki hogy viselkedik. Igen, és tényleg nem lehet belelátni. Mi az egymáséba se látunk bele egészen. Csak mi sok mindent bevallunk. Igen, meg sok mindent megbeszélünk. Ez jó is, hogyha az ember legalább bevallja egy-két embernek, és az egy-két ember szintén bevallja, és akkor kiderül, hogy más is érezik, meg más is hibázik. Csak ez valahogy nem történik meg, és ez nekem tök furcsa. Mi sokszor feloldozzuk egymást, hogy figyelj, most ezt csináltam, meg azt csináltam, mert nagyon elpattant az agyam, és akkor... Múltkor nálunk is az volt, hogy és kép... Hát így, na. Tehát emberek vagyunk, de hogy van ez, hogy a férfinek van egy ilyen képe, hogy a jó anya az olyan, és te miért nem vagy olyan, te miért nem vagy türelmes. Szerintem nagyon erős egyébként egy ilyet egy anyukára rátolni, vagy egy apukára. De nem biztos, hogy ez így meg van fogalmazva, csak egy kicsit éreztetve. De az is elég. Hát az főleg is elég, de ez így előfordul állítólag. Önbizalombeli anyukának. Nekünk van egy ilyen, nem ez se szokott ilyen ordítós veszekedésig fajulni, de egy ilyen állandó, szintén kis problémánk, hogy én ugye a 6 év, amit így, vagy így lassan 6 év, amit így letoltam a gyerekekkel otthon, abból kifolyólag azért ugye elég rutinos vagyok, elég sok mindent úgy látok, hogy van a szituáció, de én már 6 lépéssel előrébb vagyok. És ezért ezt a mostani lépést, ezt már úgy alakítom, hogy az a 6., az már úgy legyen. És itt jönne a probléma, hogy amikor a Peti, mit tudom én, animálja ezt a 6., vagy ezt a konkrét lépést, akkor én beleugatok, hogy ezt meg azt úgy meg úgy csináld. Ami nem azért van, mert azt éppen akkor rosszul csinálja, hanem mert tudom, hogy az majd úgy lesz jó, akkor most teljesen mindegy, miről van szó, és a Peti ezt nem annyira díjazza, főleg ilyenek szoktak lenni, mondjuk a konyhából fölóbégatok, hogy mit tudom én, a izét ad majd rá, mert majd úgy kell, tehát ilyen igen, semmi izé nincs benne. Nagymamákkal kapcsolatban mindig ez a 5 lépéssel előrébb látok, és akkor elmagyarázom, hogy most én miért igen. Azt mondjuk, hogy ja, igen, igazad van. És akkor nem ez az izé bele kotyogós hülye lennél, meg tényleg nem felülbírálnám én az ő döntését, hanem csak megmondanám egyrészt, hogy én hogy szoktam, és akkor úgy legyen, mert amiatt, tehát úgy fog majd a 6-nál az ott jól visszaköszönni, de ez nem mindig szokott jól elsülni. Van, hogy föl se veszi, és akkor csinálja, van, hogy rossz passzában kapom el ezzel, és nem örül neki, és akkor ő is így visszaugat. Nálunk a Bari az nagyon elfogadja az én szabályaimat, de például, hogy szerintem a fiúk, vagy aki kevesebbet van a gyereke, hogy így nem tudja így rögtön követni a dolgokat. Például egy jó példa, tél van, föl kell öltöztetni overába a gyereket, és akkor minden nap overába küldjük el mondjuk az óvodába. És egyszer csak, ugye mostanában sokszor előfordul, hogy egyik nap -10 fok van, másik nap meg +20, vagy mondjuk 5, és
ha én nem szólnék, hogy mától már nem overált, csak kabátot, vagy most már nem csak kabátot, hanem mondjuk most már mellényt, most már elég a termópulcsi, akkor szerintem augusztus közepéig neki ez a parancs van, hogy az agyába, hogy overálba megy, ő minden reggel ráadja az overált. Jó, na nem, de hogy... De egyébként érted, hogy, és akkor én mondom neki, hogy figyelj, igen, mert tegnap valóban ezt mondtam. Ez volt, de ma már nézzél ki, 20 fok van, most már elég a pulcsi. Ja, akkor pulcsi. Na, de amíg nem szólok neki, hogy most már pulcsi se kell, mert augusztus 20-a van, akkor ő pulcsit adna rá reggel. Tehát, hogy így úgy van, hogy jaj, de jó, ezt most akkor már tudjuk, hogy mit kell ráadni a gyerekre, ő ezt egyedül nem bírálja ilyen fölül. nálunk is van, ezen egyszer, ezt meséltem neked egy ilyen konkrétat, és már nem fog eszembe jutni, de valami hasonló volt, hogy azon mi összeszólalkoztunk egy kicsit a Petivel, hogy mondtam kedden, hogy kabátba menjenek, mert hogy hideg volt, és akkor csütörtökön meg rászóltam, hogy miért adja rájuk a kabátot, mikor látványos, hát 10 fokkal ugye melegebb. Ugye most sokszor van így, hogy teljesen más az időjárás. És akkor az úgy nem jól sült el megint, hogy nem tudod eldönteni, hogy mit akarsz. Hát én el tudom, csak az időjárás nem. Úgyhogy ezért is én szívok néha. Nekünk amilyen nagy konfliktus forrás például az asztalnál, hogy Ámos nagyon-nagyon válogatós, és a Bali ezen minden áldott nap, minden étkezésen kiakad. És már mindent elolvastunk, már mindent meghallgattunk, és a Vekerdi azt mondta, hogy egyen bármit, meg, tehát, hogy minél nagyobb stresszt csinálunk az étkezés körül, annál rosszabb evő lesz a gyerek. Igen, meg ez egy ilyen hatalmi játszma is tud egyébként lenni, ebből is van. Akkor mindig ráfeszülünk, és ő egyszerűen nem tudja megállni, hogy legalább egy beszólása. Megint csoki golyó! És ez a na ez például nálunk ilyen, ez szerintem ezen mi minden nap összeveszünk. Mi ezen az asztal körüli dolog, nekünk nem az evéssel van a baj, hanem az evés közbeni viselkedéssel, hogy nem maradnak a seggükön. Tehát egyfolytában fölugrálnak, rohangálnak, plusz nem mellesleg verekszenek az asztalnál folyton, és én ezért egyfolytában dumálok, megosztom az észt. Már van, hogy megelőzve, vagy nem tudom, és ez biztos, hogy például Petit halálosan idegesíti, és mondjuk eddig talán 2-szer tette szóvá, de azért már nyeli a mérgét. Én meg vagyok róla győződve, hogy ezzel halálba idegesítem. Ugye szívem? Bocsi. Ami nekünk ilyen konfliktus forrás lehetne, de ritkán fajul hangos veszekedéssé, talán egyszer fordult elő ez is, de mindig ilyen ez a darazsak, ez a zsizsegünk egymásra emiatt. A gyerekeim most már nem annyira, de nem is kicsit betegesek. És nekem az tehát én nem hordom őket orvoshoz, és nem azért, mert nem szeretem az orvosokat, hanem mert általában olyan a betegségük, amit én megoldok. Ezt már egy párszor mondtam. Tehát az Olcsinak is van egy állandó betegsége, hallom a hangján, hogy az milyen, fölismerem, tudom, mit kell csinálni. És ez egy állandó ilyen szurkálódós konfliktus nálunk, hogy most például a Marcinak a legutóbbi betegsége, ami ilyen 39 fok fölötti lázat nyomatott 3 napon keresztül. És én nekem ebben már van egy ilyen rutin, ha elviszem a lázas gyereket, akinek semmi bajom, semmi más látható bajom, én akkor megnézem a torkát, nyomom, nem tudom, arra nem fog semmit mondani a gyerekorvosunk, és én ezt tudom. Nem fog neki semmit adni, nem fog antibiotikumot írni 3 napig, mert nem kell. Ha már letelik az idő, akkor majd el fogom vinni, és akkor majd ír, de addig nem írna. És már ebből, tehát ő folyamatosan duruzsolta, hogy dehogy vigyem, és az ügyelet, és a nem tudom, meg így folyton érzékeltette, meg így elkezd az interneten így olvasgatni ilyen dolgokat, vagy mit tudom én. És akkor ilyenkor már én kétségbe vonom az anyai kompetenciámat, meg úgy egyébként, meg már elképzelem, hogy veszélyeztetem a gyereket, akkor ráírok a gyerekorvosra, vagy fölhívom, vagy nem tudom, és elmondja, hogy így jó, igen, ez így kellett, jól csináltuk, nem töttörö, és akkor se nyugszom meg, hanem iszonyatosan dühös vagyok, hogy miért hagyom magamat elbizonytalanítani, mikor az elején tudom, hogy jobban tudom, mert hát miért ne tudhatnám jobban, de és ebben állandóan. Én mondjuk ebbe tiszteletbe tartom a Balit, aki szörnyen hipohonder, és amint a gyerek valamilyen kicsit, de egyébként az enyémek hál' Istennek nem betegesek, de ha van valami pici, köhögött, nem hallott, hogy köhögött éjszaka? Nem, de hallottam.
Miért köhög? És tudom, hogy az ő agyába ilyenkor így lejátszódik. Hogy mindjárt ő is köhögni fog? Nem, hanem hogy valami tüdőrendellenessége van, tehát hogy ő sokkal tovább viszi ezt, de én ezt most minden vicc nélkül tett, vagy mit tudom, múltkor, hogy meg volt duzzadva a nyirokcsomója. Mert nekem is olyan, hogy nekem is mindig megvan. Én tudom, hogy ez egy nyirokcsomó duzzad, de ha a Bali fejét látnád, hogy mumszos a gyereke, vagy? Nem, ennél sokkal durvább dolgokat. Most ki se akarom mondani, mert tudod, ez a nem akarod a ördögöt a falra, de ez a, hogy mi az a csomó a nyakán? És én nekem tudom, és ebben én őt tiszteletbe tartom, hogy én akkor rögtön elviszem a doktornénihez, mert tudom, hogy ő addig nem nyugodt, hogy most mi az a csomó a nyakán, és ezt most tudnunk kell. És ha a Mária is azt mondja, hogy egy nyirokcsomó duzzanat, akkor még egy napig tud aludni, de ha az a nyirokcsomó duzzanat nem lohad le, akkor megint el kell vinni? Hát... Tehát, hogy ebbe egyébként én nem akarom szivatni, mert tényleg annyira meg tud ijedni. Nem, meg ő neki van ez a kis problémát. A Petinek nincs szerintem ilyen problémája, ő egyszerűen jobban szereti a szaktekintély szájából hallani, én nem vagyok szaktekintély, de én azért nem engedek, mert mivel, hogy az enyémek betegesek, most ha minden köhintéssel, meg lázzal elmegyek a gyerekorvoshoz, akkor én ott ülök szeptembertől márciusig. Tehát mondjuk 3-4 havonta látja valamelyik gyereken, tehát tényleg nem sok ez, de akkor elmegyünk, és akkor... De hát mondjuk nekem is voltak már ilyen beképzeléseim. Igen, mondjuk olyanok nekem is. Nem is tudom, mi volt. Ja, a Marcinak volt az is valami ilyen nyakánduzanat, és nem tudta elforgatni a fejét. És rohadt lázas volt. Nem mozdult a nyaka. Hát én amikor a Benike megszületett, és így szoktattam, és így nézegettem, milyen fejformája van. Ez a gyerek vízfejű. Ezt így nem mondtam el senkinek, csak néztem, hát ez a gyerek nekem vízfejű. Elmondtad. Igen, de akkor elmentem a gyerekorvoshoz, és akkor nézegeti. Micsoda kobak. Azért majd mérjük le centivel. Úristen, látja, hogy vízfejű. Tudja, hogy vízfejű, hát én teljesen kész voltam. Nem vízfejű. Nem. De volt még egy pár ilyen, de mindegy. A legdurvább az volt, amikor az Arcsi elkezdett bicegni, akkor lefeküdtem a nappali közepére, és kész. Tehát belőlem kiszállt az erő, és én ott mindent gondoltam. Tehát ott egy progrediáló izomsorvadás, ez a minimum. Múltkor én is ilyet halucináltam egy másodperc alatt, mert a gyerek ordítani kezdett, a Bence, a 6 éves, majdnem 6 éves, hogy fáj a karja, de ilyen teljesen mire kiderült, összecsípték a szúnyogok, de nagyon, és estére nagyon bedurran neki, de egy karján volt, vagy 6 csípés még a hónaljában. Tehát szörnyen nézett ki, de ez az agyas nem mondta, hanem csak ordított, mint az állat, és én már mindent halucináltam. Na, még mit akartunk ezzel? Nekünk egy van még, ilyen kis aprócska, ami szintén nem ilyen nagyon-nagyon párkapcsolatunkat meghatározó, de mégis állandó, hogy bármi, amit a másik vesz, vagy akar venni a gyereknek, az a nettó hülyeség kategória. És ez most pont nagyon aktuális is, mert pár héttel ezelőtt voltunk a gyerekeknek cipőt venni nyárra. Én ott már egy De utána ugye nem fogtok ezzel összeveszni. Pár napja ezt már így emlegette. Nem, mondta, hogy bármit mondhatok, ennyit mondott. Mert utána majd megkérdezzük őket is. Igen. Na, és én erről így elkezdtem beszélni, hogy milyen cipő, meg nem tudom, meg én, hogy mondtam, hogy én 2 párat szeretnék fel gyerek, ami hát ugye 6 cipő. Ez minek nem. Szültél, ennyit nem bírsz magad? Nem. Ennyi kölköt ruházni. Na, és akkor itt volt egy kis ilyen nem összeveszés, hanem ő egy kicsit engem leugat, én meg kicsit megsértődök. És akkor a mai napon elvonultunk családilag a IKEA-ba, ahol a férjem közölte, hogy ő akar venni a gyerekeknek egy ilyen piknikpadot. Vagy asztal kis padokkal. Én is akartam olyat, a Lidlibe is árulták, de a férjem mondta, hogy hülyeség. Én szerintem is hülyeség. Pont pár napja mondtam, hogy hozzuk ki a teraszra az étkezőasztalt, amin az Olivér már teljesen jól ül, meg nem tudom, hát és meg minek még egy bútordarab. A 8. gyereketeknek jó lesz. Majd azoknak jó lesz. Hát tényleg, na mindegy, és mert ezt így
Tehát így lett volna 50 érvem, de ennyit mondtam neki, hogy nem kell. Majd lementünk a raktár, hogy hívják ez ott a izére, és akkor egyszer csak megjelenik a dobozzal. Én úgy fölidegesítettem magam, hogy nem szóltam hozzá kb. Bicskéig hazafelé. Komolyan azt hittem, hogy megölöm. És nem is a pénz, meg mit tudom én, mert mint hogy meg kicsit elszámoltak valamit a kasszánál. Komolyan? Igen. De jó. neki most nagyon kismeret furdalása, úgyhogy lehet, hogy majd még hónap visszamegy. Hanem most ez, hogy mondtam... ne teggeljük be jó, ezzel. bocsi, tehát nem mi voltunk. Ez, vagy mondom, hogy nem kell, és direkt nem fejtettem ki, hogy ne vitatkozzunk ott össze az IKEA-ban, és mégis odahozza, és aztán délután összeszerelte, és tök cukin ott ültek a gyerekek, kétszer is már. Jó, most ez olyan, hogy igen, vannak ilyen dolgok, hogy tök cukin ott ülnek, csak aztán majd csak ülhetnek a sörpadnál is. És meg van nekik egy ilyen szettjük már otthon, igaz, hogy az nem annyira praktikus, de meg hát ott a rendes asztal. Ez mindegy, szóval... szóval... hormonfotelem. A hormonfotel. A Brandonos hormonfotelem, ez egy kisméretű fotel, amit én meg voltam győződve, hogy enélkül az életünk nem lehet teljes. Ez egy gyerek fotel, plüss bevonattal. Plüss bevonattal, nagyon csúnya, nagyon kicsi, viszont Eszméletlen. drága volt. És nagyon kényelmetlen lehet benne ülni. Igen, és ez a tök cuki, mert elképzelt, hogy majd abba fog olvasgatni. Igen, még egy kis olvasósarkot is rendeztetek neki. Igen, berendezte egy kis olvasósarkot is. A 3 évesnek, vagy a 2-nek? Jó, a dióéknak is meg kellett venni ezt a hormonfotelt. Hát ez tényleg egy hormonfotel. Na szóval ilyenek vannak, hogy... Ez nekünk nem annyira. Nálunk valahogy ez így nem... Nekünk a legnagyobb az az, hogy felülbírálom, amikor rászól a gyerekekre. De azért, mert szerintem sokszor túl hirtelen, sokszor nem is... Azt gyűlölöm, ha úgy lép bele egy szituációba, hogy belelép. Igen, azt én se szeretem, vagy hogy kintről beugat, vagy bentről ki, azt nem szeretem, de én ezeket így elengedem. De nekünk ez a legsúlyosabb konfliktusunk a gyereknevelés körül. Egyébként szerintem körülbelül nem is volt konfliktusunk, amíg nem volt gyerek. És nekünk volt sok egyébként, mi ilyen marakodósak voltunk. Tényleg? Akkoriban is, aha. Nem tudom, tudja-e valaki a baráti társaságból. Más amplitúdó mozogtak az érzelmek. Igen, egy kicsit kilengtek a dolgok. Mi az elején, amikor összeköltöztünk, azért úgy volt egy összecsiszolódás, de utána egy nagyon hosszú, ilyen teljes nyugalmi időszak volt. De aztán, amikor a gyerek megjön, akkor hát ugye azért az anyukának azért a gyerek az így eléggé fontos lesz. A férfi meg ugye elveszíti a csaját, ez most egy ilyen intimebb téma lenne, hogy ez is hogyan. Erről is majd esetleg beszélgetem. Most gondolkodom, hogy mi az, ami nálunk a legnagyobb, de szerintem ami veszekedést úgy alapvetően keveset szül, tehát mi ilyen gyerektől független hülyeségeken tudunk összeveszni, de ha gyerekkel kapcsolatos, akkor az szerintem az a leginkább ilyen necces pontunk, hogy én sokat egrecíroztatom, csúnya szót akartam volna mondani. Te vagy a rossz zsaru. Hogy én vagyok a rossz zsaru, igen, én vagyok a szigorúbb. Hát ugyanez akkor végül, csak nálunk a Bali van. Igen, de a Peti nem moderál engem így szemtől szemben, meg a gyerekek előtt, hanem ő így bepöccenget, és akkor ilyen duzzogós. Nálunk mondjuk ez a duzzogás nincs, hanem ez a nagy megbeszélés. Mi duzzogunk. Mi duzzogósak vagyunk. De már ebben is tök sokat fejlődtünk egyébként. Így ez a harmadik gyerek valahogy egy csomó olyan dolgot hozott, hogy sokkal több mindent megbeszélünk, és meg ezek a duzzogások is rövidebbek, és ritkábbak. Nem biztos, hogy a harmadik gyerekem, hogy fejlődtetek. De nem tudom, én azzal kötöm össze. Ezt is mondta, hogy mivel mindenkinek ugye az én a legnagyobb központ, hogy a gyerek is ugyanígy van, és ezért minden ilyen veszekedésnél rögtön arra gondol, hogy ez miatta van, és hogy nagyon fontos, hogy megbeszéljük ő vele is, hogy mondjuk ez most miről szól, ez a vita, vagy hogy ez nem őróla szólt, és hogy igen, hogy ne vegye ezt magára, meg hogy ugye az óvodában is jönnek a pletykák, hogy nem tudom kinek elválnak a szülei, és az óvodás gyerek is ugyanúgy, meg az iskolás gyerek is rögtön akkor ezt gondolja, hogy úristen, lehet, hogy az én szüleim is elválnak, és miattam válnak el. Meg egyébként mondott egy pár ilyen
elválós példát is, ami szerintem nagyon hosszúra mutat, hogy akkor a másik pár hogyan kapcsolódik be de hát ugye ez annyira nem a mi életünket érinti. Igen, ebben úgy nem. Erről. Meg arról, hogy amikor ugye külön válnak a szülők, akkor ott aztán nagyon kiéleződhet ez a különböző nevelési elvek, hogy azt aztán tényleg nem segít a gyereknek a helyén maradni ebben a nem túl jó szituációban. Szerintem ezt rekesszük be. Akinek van bátorsága, azt kommenteljen a videó alá. Ja, ha most mi elmondtuk így arccal, akkor nyugodtan oda kommentelhetitek névvel. És az egész a profilotokkal. Igen, léci, segíts. És léci, iratkozzatok fel. Tök jó fej ez a 15 ember. 15? Nem, hát aki azóta. Aki a szánalmas kis próbálkozásaim óta még. Timi, egyébként szerintem te még nem iratkoztál fel. Vagy ma iratkoztál? Nem tudom, de a közeli ismerőseimet, azokat megnéztem ám, hogy feliratkoztak-e. Hát csináltatok neked Orfűre egy iratkozz fel pólót. Én jövő héten Orfűre készülünk, és készülünk. Családi nyaralásra. Ja, nem. Úgyhogy majd onnan is jövünk. Sziasztok!